Teljesen jogosan. A halállal kapcsolatban nem csupán az életből való távozás tudata a nehéz, de legalább annyira fájó a szeretett kapcsolatok visszavonhatatlan szétszakadása. De elgondolkoztunk-e valaha azon, hogy eltávozott szerettünk lelke, lénye tovább éle, és ha igen, vajon mi történik vele? Erre a kérdésre válaszolt Erkárpáti Péter előadása, aki könyvében a halál közeli élményeket kutatta. Klinikai halálból visszatérő személyek nagyon gyakran beszámolnak különös tapasztalataikról. És ezekben a tapasztalatokban az a különös, egyrészt azon túl, hogy valóban olyan dolgokról mesélnek, ami nagyon nehéz nekünk értékelnünk, de az a különös, hogy ezek szinte kísértetiesen megegyeznek egymással, függetlenül attól, hogy az átélője vallásos-e vagy sem, hogy hány éves, hogy a Föld melyik részén él, vagy éppen melyik történelmi korban él. A színművész 17 éves korában kezdte el érdekelni a téma, azonban az élet más pályára terelte. Pár évvel ezelőtt viszont mélyebb kutatásokba kezdett, melyből 8 részes dokumentumfilm készült, majd később egy könyvet is kiadtak. Ez egy eléggé különös téma, és valóban megfogott, mikor 17 éves koromban olvastam Moody könyvét, Az élet az élet után, mert igazából az adta a kamerát a kezembe, hogy nem értettem, hogy miért szinte csak spirituális vagy ezoterikus megközelítésekben olvashatunk, hallhatunk erről a jelenségkörről. Pont akkor, amikor mi ugye itt a természet, ott a világban élünk, tehát én azt gondoltam, hogy talán természettudományos szemszögből is jó lenne körüljárni ezt a misztikus jelenséget. A színművész elmondta, hogy az ország különböző pontjain forgatva meglepő felismerés volt számára, hogy lényegesen többen vannak ma Magyarországon azok, akik saját tapasztalattal rendelkeznek a témában, mint azt korábban feltételezte. Célja, hogy a halál közeli élmények magyar ajkú átélőinek történeteit közreadva minél több ismeretet szerezhessenek az érdeklődők ebben a kissé, még ma is tabuként kezelt témakörben.